értesítik a nézőket. Így jól van. Fú, már olyan régen élőztem, hogy tök furán érzem magam, és izgulok. Úgyhogy mit ír? Azt mondja, nem tudom mit írt, valamit írt, hogy pöccincsek valamiért. Jaj, már is jöttök, de sokan lesztek. Legalábbis remélem. Hát a betegségek és a lelki állapot kapcsolatáról tényleg csak beszélgetni fogunk, tehát nincs szakértő, meg ilyenek, hanem egyrészt a természetgyógyász szemszögéből, másrészt meg a kliensem szemszögéből. Szia Tigris, ismerjük egymást? Ajándékozói jelvényt kaptál. Valami ajándékot küldtél ezek szerint, vagy mi? Meg fogom hívni a Csillát. Már itt megkapta a meghívót, aztán majd amikor tud jelentkezik. Szia Ari! Te meg a második ajándékozói jelvényt kaptad meg. Na, szóval addig, amíg itt mi bemelegszünk a Csillával, addig, akik itt vagytok, írjátok már meg, létszi, hogy most azért csatlakoztok, mert észrevettétek, hogy élőzök, vagy azért csatlakoztatok, mert láttátok azt a videómat, amiben beharangoztam ezt az élőt. Jó? Érdekelne. Köszi! Csilla, te hallasz már? Hello! Igen. Szia! Szia! Hello! Szia, Zsuzsi! Na, majd bemutatlak itt mindenkinek. Most egy kicsit Jó, addig figyelj. még várunk. Egyébként azt hiszem 11 ember van itt most jelen, hogy vajon maradnak-e, vagy még szaporodik a létszám, azt majd meglátjuk. De szóval a mai témánk, hogy neked is így a fejedben egy kicsit rögzüljön, az lesz, hogy milyen kapcsolat van a betegségek és a lelkiállapot között. Tehát a betegségek kialakulása és a lelkiállapot között. Ugye én nem vagyok pszichológus, meg nem vagyok mentális szakember, meg semmi ilyesmi, viszont természetgyógyász vagyok, és a természetgyógyászok mindenki, nem csak én, úgy gondolkoznak, hogy ezek a dolgok összefüggnek, és ez alapján segítünk a hozzánk fordulóknak kimászni abból, amiben éppen benne vannak. Jó, van, akinek nem kell kimászni, segíteni, mert nagyon sok olyan ember van, akinek elég csak egy picike kis pöccintés, és már rögtön érti is, meg tudja, hogy merre van az arra, és ennyi elég volt neki. Viszont vannak olyan emberek, akiknek meg többre van szüksége. És az én tapasztalatom az, hogy a saját betegségemből kiindulva, vagy a saját gyógyulásomból kiindulva, ami ugye 2003 és 2005 között történt, tehát már nem most, az a tapasztalatom, hogy miután saját magamon felfedeztem, hogy igen, a stressz vitt bele ebbe az egészbe, utána elkezdtem figyelni az embereket, és rá kellett jönnöm, hogy bizony, akik mentálisan stabilak, azok kevésbé lesznek betegek. Tehát minél keményebben érint meg bennünket az élet, és ezt minél jobban tudjuk kezelni, tehát ugye ez azon is múlik, hogy gyerekkorunkban mondjuk milyen alapokat kaptunk, annál kevésbé kell tartanunk attól, hogy megbetegszünk. És bevallom, hogy nagyon-nagyon kevés olyan emberrel találkozom, aki nem olyan könnyen betegszik meg. Mert ugye nagyon szeretünk maszkolni is. Tehát eljátszuk azt, hogy mi stabilak vagyunk, egyensúlyban vagyunk, szeretnénk mások felé a legjobb oldalunkat megmutatni. De közben, mivel ugye
kicsit elnyomjuk azt, ami zajlik a lelkünkben, ezzel nem gondolunk arra, hogy micsoda nagy terheket nyomunk a saját vállunkra és az egészségünkre. Na, most már van fél hat, úgyhogy szóval bemutatom nektek a Csillát, közben majdnem megettem a hajam. Most nincs hangod, de nem baj, de majd csinálsz magadnak. Szóval a Csilla 2021-ben jelentkezett nálam először kliensként. Tudtad ezt, Csilla? Jó régen volt, mi? Nagyon halk vagy. Aha, olyan, mintha nagyon messze lennél. Most? Most jobb. Na. Majd írjátok meg, hogy halljátok-e a Csillát is, meg engem is, jó? Szóval 2021-ben ismertelek meg, elővettem a jegyzeteimet, és tehát akkor jelentkeztél először azzal, hogy problémád van. És nálad is észrevehető volt az, hogy hullámokban újra és újra jelentkezett ugyanaz a probléma. Tehát először kimásztál belőle valamilyen szinten, aztán amikor egy nehezebb élethelyzet következett, akkor megint belekeveredtél. A második vagy harmadik alkalommal már ugye azért nagyjából tudtad, hogy mi az, ami téged oda belevitt. Tehát ez a különbség, meg úgymond a könnyítés az egészben, hogy amikor már nem az első, tehát az elsőn túl vagy, akkor már egy kicsit érzékeled is, tudod is azt, hogy merre van a kifelé út. Mert ugye közben fejlődünk is, tehát azért örülök neki, hogy elfogadtad ezt a meghívást, mert te is az a típus vagy, aki kutat folyamatosan, hogy milyen megoldások lehetnek az én kialakult élethelyzetemre. Tehát itt most nem ilyenekre kell gondolnotok, hogy tudom én most a videóim alatt sokszor látok ilyen kommentet, hogy hát nekem nehéz, nem tudom megcsinálni ezt az életmódváltást, mert sokba kerül, mert 3 gyereket nevelek, vagy azért, mert ilyen-olyan családi helyzetem van. Tehát ugye azok az emberek, akik tényleg meg akarnak gyógyulni, aki belekerült abba a súlyos betegségbe vagy állapotba, azok közül mindenkinek súlyos élethelyzetei vannak, de aki meg is akar gyógyulni, ezeket a helyzeteket inkább úgymond egy figyelmeztetésnek, és mellette mindjárt egy lehetőségnek tekintik. És én szeretném, hogyha beszélnél, Csilla, természetesen csak azokról a részekről, ami publikus is az életedből, arról, hogy hogyan élted meg ezeket a hullámokat. Jó. Hát először is az, hogy én amikor először visszaestem, akkor az azért volt, mert elkezdtem nagyon-nagyon jól lenni. Tehát, hogy neked köszönhetően ugye beállítottál egy elég komoly irányba. Én emlékszem, hogy akkor kerestelek meg, mikor egy nagyon stresszes időszakon voltam túl, rettenetesen sok cukrot fogyasztottam, mert fagyizom volt, és kocsmám, és hát esténként volt egy ilyen kis sörözés is. Én nem titkolok semmit, tehát, hogy én mondom kerek-perec mindent, ami történt, mert szerintem tanulságos. És az emberek nem merik nagyon kimondani, felvállalni, pedig hát ott van a tudomány. És akkor kerestelek meg, előtte én találkoztam már a kandida gomba túlszaporodásommal, és akkor nem tudom, mert tudod, hogy meg nektek is mondom, akik hallgatjátok most az Zsuzsit, meg engem, hogy én nagyon hiszek abban, hogyha valamit így mutat az élet, akkor arra úgy figyelni kell. És a Zsuzsit úgy mutatta nekem az élet, hogy az volt a csoportod neve, hogy kandida, barát vagy ellenség. És akkor ugye az volt, igen, de azóta megváltoztattam, és bocsi, hogy belevágtam a szabadba, majd el fogom mondani, miért változtattam meg. Jó? Ha lesz rá idő. Igen? Jó, mert egyébként, hogy ez nagyon nagy tanítás volt nekem, mert így valóban
ugye sok emberrel beszéltem erről, hogy Candida gomba így meg úgy, de azt, hogy a Candida gomba tulajdonképpen a testünknek a része, azt így te mondtad el nekem először, hogy itt ez nem úgy van, hogy ezt te kiírtod, mert hogyha kiírtod, ugyanolyan bajt okozol, hanem hogy egyensúlyba kell tartani. És akkor emlékszem, hogy beállítottál nekem azt hiszem egy 6 vagy 8 hetes ilyen nagyon komoly kúra volt, nagyon komoly étkezési szigorral, és ami nekem nagyon nagy erőt adott, az az volt, hogy ott voltál velem. Tehát, hogy tényleg napi szinten tudtam kérdezni a hülyeségeimet. Tehát azt tudnotok kell, hogy én a mai napig olyan hülyeségeket tudok kérdezni, hogy a Zsuzsi néha így fogja a fejét, hogy jól csinál. Na mindegy, de hogy így az nagyon jó volt, hogy ott voltál, mint támasz, és akkor egy nagyon komoly ö, irányba állítottam be az életemet. Tehát eleve most ugye, ami a külső fizikai számít, hogy lefogytam vagy 15 kilót. Kiiktattam egy csomó olyan dolgot az étrendemből, ami méreg volt. Már hogy nekem méreg volt. És akkor ugye elindult ez a béltisztítás, és nagyon jól lettem. És én ennek felbuzdulva, hogy nagyon jól lettem, ennek felbuzdulva újra elkezdtem ezt az életmódot, hogy jó, most már jól vagyok, akkor újra ehetek mindenféle olyat, amit nem kéne, és akkor ugye megint, akkor visszajöttek a tünetek, de akkor már tudtam, hogy ez a tünet ez az, hogy nekem speciál a Candida gomba, tehát tudom, hogy te nem csak ezzel foglalkozol, de hogy nekem ez visszajött, és akkor már tudtam ezt így szabályozni. De akkor megint jött egy olyan időszak az életemben, amikor így túl jól éreztem magam, mentem, utaztam a világban, ittam a finom borokat, ettem a finom mindenfélét, közben buliztam, és hogy akkor megint elindult. És akkor én nagyon hálás vagyok a Candida gombának is, hogy ilyenkor jelez, hogy így vegyél vissza kislány, mert hogy sok embernek nem jelez. És mi volt a kérdés? De pont arról beszélsz, amit kérdeztem, úgyhogy semmi gond. Ja. Közben itt felírtam dolgokat azzal kapcsolatban, ahogy beszéltél, hogy egyrészt az, hogy nincs olyan, hogy hülye kérdés. Hát én sokkal jobban örülök annak, hogyha sok hülye kérdés van, mint hogyha valaki soha nem kérdez semmit, és akkor 3-4 hónap múlva, vagy egy év múlva összetalálkozunk, és azt mondjuk, hát nem működött a program. Igen, de azt tapasztaltam, és pont most beszélgettem, volt egy elég komoly coach tanfolyamom, és hogy azt vettem észre, hogy én tudom, hogy nincs hülye kérdés, és tudom, hogy nem tudhatunk mindent, de hogy egy olyan irányban megy a világ, hogy folyamatosan meg vagyunk versenyeztetve, és állandóan mindenki mindenhez akar érteni. És akkor azt hiszük, hogy az egy hülye kérdés. És közben nem az, hanem tényleg erről beszélgettem most, az előbb gyakoroltam a szörnyűldözést az egyik osztálytársammal, ez egy nagyon jó pofa dolog, és pont erről beszéltünk, hogy mi ketten voltunk azok, akik folyamatosan kérdeztünk, és aztán kiderült később, hogy annyira hálásak voltak nekünk a többiek, mert hogy bennük is megjött ez a kérdés, csak azt gondoltak, hogy úristen, ez hülye kérdés, akkor nem kérdezem meg. De hogy igen, tehát a kérdés az egy tanítás mindenképp. Hogyha... Hát igen, és az a helyzet, hogy a kérdések úgy alakulnak ki a fejünkben, hogy élethelyzet függő mindig, hogy mit kérdezel meg. Tehát, hogyha te, mit tudom én, soha életedben nem szeretted a tejterméket, akkor most jut eszembe ez példának, akkor soha nem fogod megkérdezni, hogy miért ne egyél tejet. Igen. Tehát, hogy ilyen dolgokon, de szóval a másik meg, amit még az előbbihez szeretnék hozzáfűzni, amiről beszéltél, hogy te lefogytál, mit mondtál, 15 kilót? Hát 15 kilót, és nem csak az, hanem, hogy itt szellemileg nagyon toppon lettem. De olyan éles volt az elmém, olyan tudatos volt az egész, olyan fantasztikus 6-8 hét volt, utána is jó volt, igen. Na és ugye, hogy nagyon sokan nem tudnak lefogyni, rengeteg dolgot kipróbálnak, ilyen-olyan csodaszert, de arra nem gondolnak, hogy a mikrobiológiai egyensúlyukat kell helyre tenni. Tehát, hogy önmagában mondjuk egy béltisztítás, vagy egy akármilyen csodaszer
nem lehet elegendő, mert a személyt komplexen kell nézni. Tehát azt, hogy egyáltalán milyen életben, helyzetben vagy benne. Ugye vannak, akik folyamatosan éjszakáznak. A szervezetünknek az immunrendszere akkor tudna rehabilitálódni, amikor alszunk éjjel. Tehát mindenkivel az ő életét kell átbeszélni ahhoz, hogy bele tudjunk abba nyúlni, hogy jó irányba kezdjen el billenni. És a fogyás az nem mindenkinél 15 kiló. Tehát van olyan kliens, aki úgy keres meg engem, hogy úristen, nekem nagyon kellene életmódot változtatnom, nagyon rendbe kéne tenni magam, de én már annyira le vagyok fogyva, hogyha most még 2 kilót leadok, akkor elfogyok, vagy ki tudja, nem tudok dolgozni menni, vagy ilyesmi. És valamit nem jól csinál. nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy igazából mi azért vagyunk, ha jól csinálom a dolgomat természetgyógyászként, hogy ezt figyelembe veszem. És azt a megoldást keressük, hogy hogyan tudjad megoldani, hogy elmenjél dolgozni, tehát hogy talpon tudjál maradni, és először meg kell nézni azt, hogy a szervezet milyen állapotban van minden oldalról, és hogy mit kell először megtámogatni, mert valószínű, hogy ebben az esetben először támogatni kell, nem elvenni a szervezettől, hanem adni neki. És azt, hogy konkrétan az adott személynek mit kell adni, az ugye megint csak azon múlik, hogy a konzultáció alatt mik fognak elhangzani válaszként a kérdéseimre. És akkor még egy mondatot szoktam mondani mindenkinek, hogy nagyon fontos, hogy amikor valaki drasztikusan étrendet változtat, akkor is fogyni fog, hogyha nem kell leadnia 1 kilót sem. Ez teljesen normális, és ezért például azok, akik már úgy jönnek hozzám, hogy ők csontsoványak, azok már nagyon régen drasztikusan étrendet változtattak, és az én feladatom ilyenkor az, hogy inkább egy kicsit el kell kezdeni felépíteni. Igen, arra emlékszem, hogy nekem is mondtad, mert hogy én ugye nagyon szigorúan és nagyon keveset eszem, de nem azért eszem keveset, mert nem akarok enni, hanem beállt így a gyomrom. És úgy mondtad, hogy ez most ebben az esetben nem jó, hogy egy kicsit egyek többet, arra emlékszem. Ez most az utolsó, hát ugye most is benne vagyok a kúrában, itt vannak a csodálatos kis cuccaim, van egy ilyen kosaram, úgyhogy, ja, tehát, hogy tényleg egy ilyen teljes komplex, tehát akár még emlékszem, hogy arról is beszéltünk, hogy mondtad, hogy érdemes 11 óra előtt aludnom. Tehát, hogy azért, ez itt a reklámhelye, azért is ajánlak téged egyébként nagyon sok embernek, mert hogy tényleg ilyen komplexen tehát foglalkozol. Nem az a fontos neked, hogy ami a mai világban, hogy persze szedjen be egy ilyen gyógyszert, meg van egy nagyon komoly tudásod, amit az előbb bele akartam szólni, hogy azért te saját magadból tapasztaltál. És azért annál nagyobb tudás szerintem nincs, amikor az ember éveken keresztül a saját bőrén megtapasztal valamit, arra rátanul, és benne van az tényleg, hogy én segíteni akarok. Tehát ez szerintem nagyon fontos emberi támogatás. Igen. És nekem segített sokat, igen. Köszi, hogy ezt mondod, mert én is így érzem, hogy nagyon fontos az, hogy miket éltem meg, és annak idején 2000-től 2003-ig voltam igazából nagyon-nagyon rossz állapotban, és 2003-2005 között meggyógyultam folyamatosan, és még utána is volt mit rendbe hozni magamon, de úgy éltem meg ezeket a tüneteket, hogy ezeket valószínűleg azért kaptam, hogy amikor az emberek beszélnek magukról, hogy mennyi bajuk van, tehát hogy mik jöttek ki testi tünetként rajtuk, akkor értsem, és tudjam, hogy miről beszélnek. És most várjatok, most itt belevágok a saját szavamba, nyugodtan írjatok kérdéseket, meg
meg kommenteljetek meg, majd meg fogom nézni, és válaszolni fogok rájuk, csak nem egyszer, tehát most nem mindig Igen. egyenként. Na, szóval akkor, amikor én rájöttem arra, hogy milyen élethelyzetben vagyok, egyáltalán tehát a családi helyzetem, a párommal, a gyerekeimmel, a rokonsággal való kapcsolatom, hogy hogyan élem meg azt, hogy nem tudok elmenni dolgozni, vagy nem tudtam elmenni táppénzre, mert éppen egy olyan képzésre jártam, ahol nem engedhettem meg magamnak, hogy beteg legyek, és bizony annak lett a következménye, hogy aztán nagyon beteg lettem. És hogyha ezeket a dolgokat megtanuljuk előre, hogy tudom, hogy ez nagyon nem jól hangzik, mert az emberek többsége, 99%-uk tapasztalataim szerint, amikor azt mondom, hogy ezeket a dolgokat meg lehet előzni azzal, hogy egy kicsit előre gondolkozol, és tudod azt, hogy jönnek nehéz élethelyzetek, és egy kicsit rákészülsz arra, jó, ha nem tudod, akkor, hogy most mi fog következni, akkor is tudod, hogy jönnek majd nehéz élethelyzetek. Tehát mindenképpen fel kell készíteni a testedet, a gondolkodásodat, az idegrendszeredet arra, hogy majd lesznek ilyenek. És hogy mivel lehet felkészíteni? Hát például azzal, ugye nagyon sokat emlegetjük mostanában a sportot, de ha valaki utál sportolni, tehát utálja magát a tevékenységet, akkor az nem lesz neki kikapcsolódás, és nem lesz neki építő jellegű. Tehát ezt is figyelembe kell venni. Szeretnék mondani valamit, mert hogy így tudom, hogy erősíthet egy olyan tapasztalat, hogy én nekem volt olyan, amikor a végletekig elmentem, és amikor megvártam, hogy az élet egy péklapáttal hátba vágott. És hogy nem kell ezt megvárni, és hogy az a tapasztalatom, hogy mindig mindenki azt mondja, hogy nekem erre nincs időm. És akkor azt szoktam mondani, hogy mire nincs időd magadra? Nem, hogy a gyerek és az iskola és hogy a munka. Na oké, de hogyha nem figyelsz oda, akkor egyik pillanatra a másikra fogsz kiesni abból, amiben vagy. És akkor nem tudsz rá felkészülni, és akkor már foghatod a fejed, hogy megelőzés. És hogy én nekem ezt tanítottad meg, hogy nem kell megvárni azt, amíg olyan állapotba kerülök, mint mondjuk egyszer, hanem tényleg oda kell figyelni. Én azt tanultam meg, hogy alapvetően tartani kell egy étrendet, ami szerintem egyáltalán nem drágább, mint egy normális étrend, sőt, a gyomor az ugyanúgy kevesebbet kér, hogyha ezt megtanítjuk neki, és hogy hát én megmondom őszintén, hogy néha bűnözök, tehát néha nem tudok ellenállni egy csokinak, vagy egy pohár bornak, de akkor tudom, hogy akkor vagy vezekelni fogok egy napig, vagy egyszerűen nem vezekelek, hanem annyi nem fog ártani, utána megint beleállok egy ilyen egészségesebb étrendbe. Most ez nagyon fontos mondat, amit mondasz, úgyhogy itt most állj meg egy picit, mert ennek az a lényege, hogy mindenkinek megvan az a betegségszint, ami alapján követnie kell egy programot. És te azon a szinten vagy, hogy mivel most már nem tudom hányadik, harmadik alkalommal hozod rendbe magad, ezért már tudod, hogy te mit engedhetsz meg magadnak menet közben. De akkor, amikor valaki először vált életmódot, és már nagyon böki a szög, és már nagyon-nagyon szeretne rendbe jönni, nem engedhet meg magának ilyen csalásokat, és ekkor szokott lenni a probléma, amikor én ezt kimondom, hogy fél év, de van akinél egy év. És van, aki megszökik. Idézőjelben mondom, hogy megszökik, mert ez azt jelenti, hogy nem jelentkezik többet. Tehát ez nem rólam szól, nem velem szúr ki. Tudom, hát mindenki a saját kenyerének a kovászos uborkája. Igen, így van. Jó, hát magunkért vagyunk felelősek, és én azt javaslom mindenkinek, hogy amikor a világ tele van olyan információkkal, ami értünk van és segít, akkor igenis vegyük elő saját magunkat, és legyünk mi a fontosak. És amikor itt van egy olyan segítő, mint ugye te, Zsuzsi, akkor igenis, és ezt a pénzt, amit mondjuk egy segítőnek adunk, azt nem a segítőnek adjuk, hanem magunknak. Tehát, hogy magunkra költjük ezt a pénzt, magunknak tesszük azt a szívességet, hogy mi jól legyünk.
Úgyhogy ezt a gondolkodást is érdemes lenne egy kicsit így átalakítani annak, aki állandóan nyavajog valami miatt. Tehát szerintem, tehát ugye a bevezetődbe kérdezett, hogy mit tesz beteggé a máj, vagy az epe, vagy a stressz, vagy az étkezés, vagy a mit tudom én. És akkor így gondolkoztam, hogy úristen, nekem erre kell majd válaszolnom, és nekem így azt fogalmazódott meg, hogy tulajdonképpen így minden együtt, tehát hogy mindenre figyelni kell, és hogy én egyébként pont ezzel foglalkozom, meg ezt tanulom, ezt, hogy a test, lélek, vagy fizikai test, érzelmi test, szellemi test összehangolása. Majd erre kitérünk, amikor befejezted, de szóval, hogy szerintem nagyon fontos az, hogy átkattintsuk a fejünkbe, hogy mi vagyunk magunknak a fontosak, és kérjünk segítséget olyanoktól, akik már megtapasztalták, hogy milyen a saját bőrükön a változást. Mert hogy egyetlen egy testünk van, egy életünk, és azt így érdemes jól élni. Um, e- Ez nagyon érdekes dolog, hogy pont téged hívtalak meg, és mind a ketten, tehát én is elindultam ugye egy bizonyos természetes gyógymód irányába, mármint hogy annak a tanulása, és utána pedig ugye az alkalmazása irányába, és te is elindultál egy ilyen irányba, és azt tapasztaltam, hogy a legbetegebbek, tehát a legjobban egyensúlytalanná váló emberek igazából azért lesznek betegek, mert nem az útjukat járják. És ez a nem az útjukat járják, egy kicsit spirituálisan hangzik, de valójában szerintem egy teljesen racionális mondat. Tehát akkor, amikor vannak belső igényeid, belső vágyaid, de még igazából nem tudtad megfogalmazni, egyszerűen csak abban az életben, amiben benne élsz, kényelmetlenül érzed magad, mert úgy érzed, hogy Laci ül a hátadon, van egy ilyen mondás, amikor egyáltalán bizonyos feladatok megoldásához el kell indulni, meg kell csinálni, és az a nap 24 órájában ez történik veled, és az, hogy te valójában mit szeretnél, az lehet, hogy a fejedben álmodozás képében ott van, de csak ennyi marad meg belőle, és elfolytod ezeket a vágyakat, ahelyett, hogy nekiállnál megvalósítani. És ez amiatt is van, hogy ugye most, hogyha a mi korosztályunkról gondolkodom, akkor a mi szüleink azok úgy neveltek bennünket, hogy tanulj egy olyan szakmát, amivel lehet pénzt keresni. És bizony, gyerekem, csak izzadtsággal lehet pénzt keresni. Tehát például, amikor én gyerek voltam, és valaki azt mondta, hogy mit tudom én, olyan iskolába megy, ami képzőművészeti, akkor az én fejemben az jelent meg, hogy hát basszus, de jó ennek, ez csak úgy el lehet a világban, aztán nem csinál semmit, és majd eltartja valaki. Mert nem tudtuk elképzelni, hogy egy képzőművész az, az egy kereső szakma lehet, tehát hogy ő szeretheti azt csinálni. És akkor ugye felnőtté váltunk, kialakult egy kép a világról, és kiderült, hogy bizony például a képzőmű, mennyi olyan ember van, aki ilyen iskolát végzett, és most ők azok, akik egy picit talán valamilyen módon összetudják fogni azt a pici maroknyi embert, akik arra vágynak, hogy kicsit közelebb legyenek a természethez. Például. És hogy mit akartam ebből kihozni, hogy azok az emberek, akik elindulnak a javulás útján, nagyon sokan lesznek valamilyen értelemben segítő szakmában. Hát ezt nem jól fogalmaztam, ezt a mondatot. Tehát nagyon sokan kötnek ki valamilyen segítő szakmában. És ez tehát azért lehetséges, mert ezek az emberek sokkal érzékenyebbek lelkileg, ezért betegebbé tudnak válni, hogyha elnyomják magukban a vágyaikat. Hát meg azért, mert ez egy óriási diszharmóniát okoznak maguknak azzal, hogy elnyomják a vágyaikat, és a diszharmónia az iszonyatos durva. Tehát szerintem a diszharmónia és a betegség között egy olyan párhuzamot lehetne vonni, tehát ugye a diszharmóniát bárhova berakhatod, az étkezésbe, a mozgásba, mindenhova. Így van.
és Igen. mindenkinek meg kell találnia azt, hogy mi az, amivel ki tudja magát egyensúlyozni. Vagyis el kell kezdened magaddal foglalkozni. Igen. Ö, az, hogy te milyen úton indultál el, azért is szeretnék majd beszélni róla, de szerintem majd az utolsó egy ilyen 10 percben mondjuk el, hogy mi az, amivel te foglalkozol, és hogy esetleg lehet, hogy van, aki szeretné kipróbálni ezt a megoldást is, hogy a test-lélek-szellem egy kicsit egységesebbé tudjon válni. Tehát ezt majd a végén. Most csináljuk azt, hogy megnézem, hogy milyen kérdések jöttek. Ha van hozzáfűzni valód, akkor majd te is megmondod. Én meg most tehát visszatekerek teljesen az elejére, és akkor megnézem, hogy milyen megjegyzések vagy kérdések jöttek. Azt mondja, hogy most addig beszélj valamit. Addig énekelek valamit. Hát akkor addig gyorsan elmesélem, hogy egyébként nekem alapvető diszharmóniával kezdődött az életem, mert engem nem akart az anyukám, tehát hogy nagyon fájt neki a bátyámmal való születés, és nem akart, és az apukám mondta, hogy de, mert ő szeretne egy kislányt, mert hogy ő tudja, hogy az lesz egy kislánya. Az anyu mondta, hogy nem, nem, mert hogy fájt nagyon a szülés, és akkor titokba elkezdett szedni fogamzásgátlót. Az apukám megtalálta a fogamzásgátlót, adott az anyukámnak egy pofont, és így lettem én. És akkor ez, ha valaki egy kicsit hívhatjuk spirituálisnak, vagy ha hisz az ilyen, ilyen ősi dolgokba, vagy trigger, vagy nem tudom, akkor így tudja, hogy azért ez egy komolyabb dolog volt, hogy nem csak egy pofon, amin úgy nevetgélünk, és akkor én 28 éves voltam, amikor elmentem kineziológushoz, és ő mondta meg, hogy a fogantatásomnál van egy erőszakosság. És hogy onnan van az én gyerekkori aszmám, onnan van az, hogy én például ilyen 10-12 évesen lopkodtam, 500 forintot elloptam az anyukám pénztárcájából, és akkor elrohantam a palacsintázóba, vettem 50 palacsintát, és elosztogattam, mert én ott a római parton 40 gyerekkel nőttem fel, és akkor ez leesett ilyen 34-5 évesen, hogy ez azért volt, mert hogy engem szeressenek. És aztán ez ki is lett mondva, hogy igen, te mindig valami olyat csináltál, hogy felhívd magadra a figyelmet. Viszont ugye nem akart az anyukám, pofon által lettem, én mégis látszólag egy jó családba születtem bele. De 9 hónapig nem kaptam meg azt a szeretetimpulzust, amit egy normális, mondjuk amit én a lányomnak adtam, vagy te, hogy így simogatod a hasad, hogy jaj, pici baba, nem sokára megszület. De nálunk ez nem volt, hogy jaj, ez már megírug. És hogy így tudod, hogy én hála Istennek, én ezt gyönyörűen rendbe tettem a szüleimmel, pontosan a harmónia, diszharmónia, a saját gyógyulásom érdekébe, de hogy alapvetően jött egy diszharmóniám. Tehát szinte nem csoda, hogy most vagyok 49, hogy most fél éve nőtt be a fejem lágya. Amit egyébként nem bánok, de hogy most meg annyira, illetve nem jöjjön be soha, de hogy nem is használok fluoros dolgokat, de hogy most viszont már érzem azt, hogy azokat, amiket te adtál nekem, ugye szedem a halolajat, a krillolajat, szóval nagyon jó kis cuccokat, a máj támogatott, hogy én ezt most már be fogom illeszteni az életemben, mert hogy így jót tesz, és nagyon jól vagyok, és 49 évesen 6 órát a szőlőben dolgozom, és utána még végigpörgöm a délután. Jó, mondjuk hozzáteszem, hogy én nagyon tudatosan pihenek, tehát meg tudok nyomni már itt egy gombot, és 20 percre ebéd után így egyébként nem bírnám, de hogy ez mind összefügg ezzel, és szerintem a legfontosabb, az valóban az, hogy mit teszünk meg. Az Ez az az egyik. egyik. Igen, Igen. igen, Igen. ez így van. Most itt megálltam a kérdéseknél. Maci kérdezi, hogy változó korban mekkora esély van fogyni, mert hogy a környezetében lévő emberek azt mondják, hiába eszel kevesebbet, akkor is hízni fogsz. Na, szóval ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés, mert van egy tévhit,
Már gondoltam is rá, hogy majd készítek róla videót, mert találkozom is ilyennel. A férfiak képesek arra, mondjuk azt, hogy zömében a férfiak, jó? Arra, hogyha kevesebbet esznek, akkor fogynak. A nők esetében akkor fogy egy nő, hogyha jól be van állítva az étrendje. Tehát ugye mi érzékenyebbek vagyunk idegrendszerileg is, hormonálisan is, mindenhogyan. És hogyha elkezdesz minél kevesebbet enni, akkor például nekem voltak olyan klienseim, akiket meg kellett tanítani enni, mert azt mondta, hogy már szinte semmit nem eszik egész nap, még a pohár víztől is hízik. Na és ez azért tud megtörténni, mert a pajzsmirigy érzékeli azt, hogy itt valami nem oké, nem jön a tápanyag, és ezért, amikor véletlenül jön egy picike is, akkor rögtön triplán elkezd raktározni, mert rákészül arra, hogy nem nagyon fog jönni az étel. És ugye, hogyha a szervezetnek valami beüt, valami krach, akkor ugye legyen miből lefogyni. Most ezt így nagyon, hogy is mondjam, nagyon hétköznapiasan magyaráztam, de én nekem ez a mániám, hogy úgy magyarázza. Tehát, hogy ne tegyek bele idegen szavakat, meg ilyeneket, hanem azt, hogy a szervezeted így reagál. Tehát, hogyha azt érzi, hogy itt bármikor gond lehet, és ugye ha tápanyaghiányosan étkezel, mégpedig, hogyha egyszerűen egyre kevesebbet eszel, és nagyjából már semmit se eszel, akkor bizony tápanyaghiányos vagy, akkor kénytelen raktározni, hogy valami legyen. És akkor még a tápanyaghiányos étkezésnek lehet egy olyanja is, hogy azért raktároz a szervezet, mert lehet, hogy megvan a napi adagod, normálisan, mennyiségileg eszel, csak éppen olyan rossz minőségű ételeket, ugye a street food, meg az félkészételek, a készételek, az acskós levesek, a nem tudom micsodák, az ilyen-olyan leveskockák, az ételízesítők, az ízfokozók, a tartósítószerek, a nem tudom micsodák, hogy az étel, az a tápanyag, amire valójában szüksége lenne a szervezetnek, az viszont nem megy be. És akkor nincs anyag, tehát ez olyan, mint amikor a kömves nem tudja felépíteni normálisan a házat, mert mondjuk a téglaszállítók azok sokkal többször fordulnak, több téglát hoznak, mint akik a maltert megkeverik, hogy egyáltalán föl lehessen építeni. És ha nincs malter, halmozódik a tégla. Tehát, hogy ezt remélem értitek, hogy valahova le kell rakni. És akkor ugye az ember esetében mindig oda rakódik le az ilyen cucc, ahol a legjobban utálod. Tehát ugye a nőknél a csípő, a hasalja, tehát ez a stresszpocak kialakul, tehát ilyenek tudnak lenni. És a férfiak valóban, hogyha hajlamosak a túllevésre, vagy a többletkalória bevitelre, ők, hogyha egyszerűen így átállítják az agyukat, és beállítják maguknak azt, hogy kevesebbet tesznek, gyönyörűen le tudnak fogyni. De a nők teljesen máshogy működnek. Tehát őket valóban az idegrendszer és a hormonrendszer irányítja jobban. Mondhatok valamit? Igen? Macinak, hogy egyrésztről, hogy írod, hogy a környezeted mondja, hogy hiába eszel kevesebbet, hívni fog. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ne a környezetedre hallgass, hanem egy ember. Tehát, hogy az, hogy annyi információ van a világban, hogy egyrésztről utána lehet már nézni mindenhol, hogy ki az, aki hiteles, vagy ki az, aki nem. És hogy érdemes egy embernek a tanácsait követni. Most én nagyon ajánlom az Zuzit, mert tényleg az Zuzi nagyon képben van ezekről, meg az, hogy ezt most le kell nullázni. Tehát, hogy nekem is azt tanítottad meg, hogy oké, Csilla, ne kapkodj, ne akard a kandida gombáidat egyből kipucolni, mert először még mást kell kipucolni. És akkor én már alig vártam, hogy ezt a Candida Clean-t bevegyem,
de akkor még jött ez az első 10 napos csodálatos béltisztító, amikor ültem a WC-n naphosszat, és élveztem, hogy tisztulok. De hogy igen, tehát hogy ez egy munka, ez egy önmunka, és És szerintem nincs jó, lehetetlen, csak mondjad, majd utána tehetetlen. mondom. Igen? Nincs lehetetlen, csak tehetetlen. Hát igen. Szóval a béltisztító megint egy kulcsmondat volt, mert van olyan ember, aki úgy fordul hozzám, hogy már alapból bélgyulladásos, tehát ő nekik nem adhatok egy olyan béltisztítót, mint neked. Aha, Tehát el kell kezdenünk a gyulladáscsökkentést. aha. Ki Igen, kell még az, derítenünk, hogy mitől van például. igen, még az jutott az előbb eszembe, hogy képzeljétek el, hogy én elmentem egyszer ezzel a... Nekem általában, amikor a kandida gombám túl szaporodik, akkor az történik, hogy elkezd a fülemből és a köldökömből folyni valami. És akkor én már tudom most már, hogy mi van, de egyszer elmentem egy fülészetre, és megkérdeztem a fülésztől, hogy ez lehet-e. És azt mondta, hogy ő nem tudja. Tehát az van, hogy nagyon sok orvosnak fogalma sincs erről az egészről. És hogy ugye elmegyünk például egy orvoshoz, elmondjuk, hogy mi bajunk van, kapunk egy antibiotikumot, és nekem konkrétan az antibiotikumtól elkezdett megint szaporodni a kandida gombám. Persze. És nem is biztos, hogy le kell terhelni a szervezetünket kandidagombával, hanem el kell kezdeni azon gondolkozni, Antibiotikummal. hogy Jó. vagy igen, antibiotikumot, hanem hogy érdemes tényleg, amit az Zuzi az előbb mondott, hogy sajnos nagyon kevés olyan étel van, amiben nincsenek olyan dolgok. És De azért például, megoldható, mert egyébként egy jó példának szeretnélek ebben is felhozni téged, hogy ugye mikor is költöztél külföldre? 1 éve, vagy 2 már? Igen. És ott is megtaláltad azokat a forrásokat, ahol be tudod szerezni a úgynevezett, tehát számunkra egészségesnek tartott ételalapanyagokat. Tehát az sem lehet kifogás, hogy elmentél külföldre. nem, abszolút, sőt, én azt mondtam, most már így, hogy 3-szor túl vagyok egy ilyen komolyabb kúrán, vagy komolyabb önmunkán, hogy ugye megveszem 5 euróért egy kiló csirkét, ami tele van nyomva hormonnal. Vagy megveszem 15 euróért a csirkét a háznál. És akkor én azt mondom, hogy inkább megveszem 15 euróért, azért, mert tényleg amit megeszek, az vagyok én. És ez Ez nagyon-nagyon fontos, hogy mérget eszünk meg tulajdonképpen. És én nekem például a párom nem eszik cukrot. Én néha eszem cukrot, és akkor utána mindig mondja, hogy de hát te csinálod magadnak. És hogy tényleg én sem magamnak. De akkor ugye most küldtél nekem egy pár ilyen jó édességrecepteket, és vannak azokat egészségesnek mondható és édességek. sokkal finomabb, és az, amikor tényleg megtapasztalod azt, hogy megeszem egy csokit, és utána ilyen leszek, Igen. vagy már nem éri meg. Nem Így éri meg, van. Így mert van. nincs minőségi élet. Maci bemutatkozott, hogy Andreának hívják, köszönöm szépen, nagyon kedves Igen. vagy. Szóval kedves Andrea, igen, van remény a változókorban. Én már túl vagyok rajta, vagy nem is tudom, hogy túl vagyok el, mert időnként még érzem a súlyát, de én is meg tudtam mondani, hogy nem hisztam el. És Csilla, te meg most mész bele, ugye? Ne, hát várj, én pont ezt most el akarom nektek mesélni még, mert ez is egy jó tapasztalat, hogy emlékezz vissza, hogy decemberben meséltem neked a hőhullámokról. És hogy így beszéltük, hogy hőhullámok, hát vastag takaró, tök jó, éjszaka jön, kitakarózol, csak hogy ugye én kimegyek a szőlőbe, van rajtam 3 nadrág, 3 pulóver, Nem akkor ott tudsz nem nevetközni, igen. igen. De éjszaka rendesen jó volt, hogy tényleg kinyitottam, és akkor éreztem, hogy most már annyira hideg van, és ugye én december 24-én kezdtem el most megint a kúrát, és 1 hónap alatt semmi, tehát egy picike hőhullámot. És így értem azt, hogy attól, hogy nagyon szigorú vagyok magamhoz. Az a helyzet, hogy amikor
szarokat eszünk, tehát olyan dolgokat, amire valójában nincs is szüksége a szervezetünknek, akkor bizony jelezhet azzal, hogy ha már a változókor küszöbén vagyunk, hogy jönnek a hőhullámok. Tehát ez nagyon érdekes, tehát amikor valami olyat eszel, ami neked nem jó, azt tutira hőhullám tudja jelezni. Én például megőrülök időnként egy csokiért. Tehát vannak ilyen időszakaim, hogy most nagyon meg kéne ennem. Ha csak egy kocka csokit, elég annyi, de kell. És 3 perc múlva tiszta vörös vagyok, és nagyon melegen van, és szóval ennyi. Tehát ez is azt mutatja, hogy a változó kornak a tüneteit nagyon szépen lehet kordában tartani önkontrollal egyrészt, másrészt pedig, hogyha megfelelő ételeket adunk a szervezetünknek, akkor tud dolgozni, tehát van mivel dolgozni. Harmadrészt pedig nagyon fontos, hogy ha mondjuk valaki, tudom én, 50 éves koráig is nagyon-nagyon egészségesen étkezett, és elkövetkezik a változókor, lehet, hogy ha ugyanezt folytatja, mint eddig az étkezésében, meg az életmódjában, a mozgásban, a stb., akkor el fog hízni. Mert más lesz az anyagcsere minősége, és más tápanyagokra lesz szüksége bizonyos fokig. Tehát ezt is érdemes átalakítani. És akkor a Maci, hogy hogy nem természetesen úton ért el a változókor, hát erről személyesen kell beszélnünk, mert ez most nem természetes úton, akkor valószínűleg műtét volt, tehát ott már volt egy betegség, vagy hát valamilyen diagnózis, ami miatt ezt meg kellett tenni, és akkor azt is vizsgálni kell, hogy az miért történhetett, és az alapján változtatni a dolgokon. Na, igen? Én emlékszem, még annyi, hogy én emlékszem, amikor mondtad nekem egyszer, mikor ilyen gurgulázó szemekkel néztem a csokit, és írtam neked, hogy Zsuzsi, nem bírom tovább, nekem csokit kell ennem, és akkor mondtad, hogy akkor ilyenkor igyam meg ezt a Microbiome Pro-t, ami egyébként 33 gyógynövény is, tényleg imádom, tehát érzem ezt, és aztán ugye mondtad, hogy addig kell tartanom a kúrát, amíg nincs bennem ez, hogy a mögöttem a hipermarketben, vagy szupermarketben ilyen árus szemekkel nézek, olyan kajákra is, mondjuk Haribo, amit egyáltalán nem szoktam enni, és hogyha ez a sóvárgás megszűnt, és ahogy ezt mondtad, éreztem, hogy tulajdonképpen tényleg az, hogy a szervezetem sóvárog. Igen, És, igen. és akkor ez megszűnt, ez a sóvárgás. És egyébként, ami még nagyon fontos, hogy tényleg, ha odafigyelünk erre a kajálásra, akkor az egy olyan hihetetlen büszkeségérzést ad magunknak. Azt tényleg meg tudtam csinálni. Igen. Igen. És az van egy bogaram, mi ez? Milyen folyletke, és folyamatosan itt mászkál előtte. Nekem is van egy legyem, ez az első légy. Hát köszönöm a dicséretet, azt mondja, hogy most is csinos vagyok. Hát köszönöm, Andi. Igyekszem tenni magamért. Na, azt mondja, hogy nagyon érdekes dolgokat mondtok, tetszik, én is változókorban vagyok. Na, ez egy másik Andrea. Úgy látszik, Andreák napja van. Réka is. Ja, nem, akik írnak, azok közül is. Igen. Van egy fiunk is. Szabó Nándi. Szia Nándi, puszillak! Képzeld, osztálytársam volt a Nándi. Ti hol laktok, Nándi? Ők is külföldön vannak, azt hiszem Németországban. A Brigi meg írta, hogy pont egy tisztító kórán gondolkodik, hát csak ajánlani tudjuk, mert tényleg, szóval, hogy érzelmileg, szellemileg, fizikailag nagyon kell a tisztítás, nagyon. Igen. De én még azt is személyre szabottan javaslom, tehát nem csak úgy tessék itt egy pakk, aztán csináld meg, hanem fontos az, hogy személyre szabottan legyen. Na, én azt érzem, hogy most jött el az a pillanat, hogy beszélj magadról, arról, hogy miért pont ebbe az irányba kezdtél el tanulni, és hogy mit is jelent pontosan ez a... Majd megmondod, hogy mi az.
Jó, hát ugye a tanulás az akkor elkezdődött 28 évesen, amikor kimondták azt, hogy az én aszmám, meg akkor már az indoló miómám is ugye érzelmi eredetű, és akkor én elkezdtem autodidakta nagyon foglalkozni magammal, és akkor elvégeztem, az 10 éve volt, elvégeztem a reikit, aztán a Bach virágterápiát, aztán az SVT-t, és nagyon érdekelt engem is ez az egész, hívhatjuk spirituális útnak. Én a spiritualitást azt mondom, hogy vissza a természethez. Én nagyon hiszek benne, hogy azért jöttünk ide a Földre, hogy a szeretetet és az összefogást képviseljük, és szerintem azért kapjuk ezt a sok rosszat, ami van, mert nem ezt csináljuk. Ugye ez is egy ilyen kollektív diszharmónia tulajdonképpen, amit az emberiség ad, és akkor hát van egy 25 éves lányom, aki miatt ugye jobbá akarom tenni a nagy szavak ezek, de hogy így a világot, és, és hát olyan szerencsés helyzetben vagyok, hogy annyi buktatom volt az életben, annyi sok tapasztalatom, hogy megtanulhattam milyen élni nagyon minimálba. Tehát ezt nem úgy kell elképzelni, hogy én nem veszek magamnak semmit, mert megveszem a mindennapok is ananászomat, azt ehetek? Zsuzsi, azt ehetek ananász? Ehetek most. Megtanultam esővízzel élni, szóval, hogy azt mondhatom, hogy egy olyan kerékvágásba került az életem, hogy így tényleg tudok már magamból adni. És akkor nekem van egy, hát igen, tehát van mellettem alkohollal kapcsolatos dolog, amivel én küzdök, egy alkoholista társ, már javuló félben van, de ez engem arra ösztönzött, hogy ráálljak egy olyan útra, ami engem, hát ami őt is tudja segíteni, és ami engem elvisz egy olyan irányba, ami tényleg egy ilyen segítő szándék. És akkor elvégeztem most egy nagyon komoly nemzetközi coachképzést, illetve egy self-essence, és akkor itt van ez az önmagunk eszenciája, ez a neve ennek a dolognak, amit én megtanultam, kitanultam, és a rabja lettem, és ez úgy szól, hogy a hipokratészi személyiségtipológiák, illetve a bioritmus alapján Artur Zsiskov és két magyar fantasztikus nő kidolgozott egy olyan számítást tulajdonképpen, vagy hát egy olyan rendszert, amivel a születési dátumból meg tudunk nézni egy alapadottságot. Tehát ugye úgy szól a fáma, hogy amikor megszületünk a Földre, akkor, akkor Valamilyen szabályokat megsértettem, még soha életemben nem sértettem meg szabályokat, úgyhogy mármint, hogy itt a TikTokon biztos, hogy nem. lehet, hogy valami olyat mondtunk, de nem mondtunk semmi olyat. Nem tudom, de érdekes. Hát remélem, hogy nem leszek letiltva. Remélem nem miattam. Te sem mondtál semmi olyat, szerintem legalábbis, nem tudom. Nem bántottunk senkit, nem politizáltunk, nem szíttunk senkit, na mindegy. Majd, ahogy a franciák mondják, c'est la vie, lesz, ami lesz. Ja. Szóval, hogy ez a self-essence, ez arról szól, hogy amikor megszületünk, három energia ér minket, az anyai, az apai és a föld energiája. És ki tudok számolni születési dátumból fizikai, érzelmi és szellemi, intellektuális adottságokat. És meg tudjuk nézni azt, hogy az adott ember ezekkel az adottságokkal él vagy nem él. Tehát mondok egy példát, most volt egy srác, akinek megcsináltuk az elemzést, és kijött neki, hogy ő egy mindjárt mondom, flexibilis, konzekvens. Nem is érdekes, mert szerintem úgysem tudjuk, hogy pontosan az mit jelent, inkább azt mondjuk, hogy mi lett belőle. Ő egy nagyon, nagyon nyugodt, megfontolt srác. És mondja, hogy de én nem vagyok ilyen. És akkor elkezdtünk beszélgetni. Ugye ez egy elemzés, ez úgy néz ki, hogy olyan 1-1,5 órát beszélgetünk, és akkor mondja, hogy nem vagyok ilyen.
És akkor megfejtettük azt, hogy ő neki egész gyerekkorában az apukája kiabált az anyukájával, de meg is ütötte. És hogy neki ezzel komoly dolga van. És hogy erre ő magától a beszélgetés során rájött, és nagyon hálás volt, hogy visszataláltunk arra, hogy neki egyébként mi az eredeti működése. Úgy ez volt nagyon érdekes, a másik nagyon érdekes volt, hogy fiatal lány, minden este fáj a feje. A szülők már el akarják vinni orvoshoz. Kiderül, hogy fizikailag nem terhelhető, mert ugye ez a self-essence rendszer ezt tudja mondani, hogy fizikailag mennyire vagy erős, vagy mennyire vagy érzékeny, érzelmileg mennyire vagy erős, szellemileg mennyire vagy erős, mennyire vagy terhelhető, és a kislány nem volt terhelhető fizikailag, és szellemileg sem annyira, érzelmileg viszont nagyon. Kézilabdázni küldték minden nap 2 órát, matek versenyre küldték napi szinten, és nem egy túl kiegyensúlyozott családban volt. Tehát olyan diszharmónia volt szegénynek a feje fölött, tehát neki, tehát ilyenkor az van, hogy meg kell nézni, hogy miből lehet visszatölteni a szellemi testünkbe, az intellektuális testünkbe, vagy a fizikai testünkbe. Tehát, hogyha egy nagyon jó környezetünk van, és tudunk pihenni, és jól táplálkozunk, akkor bírjuk a kézilabdázást. Lehet, hogy a matekot el kell engedni, de hogy szóval mindegy, és akkor ezt tudja a self-essence, igen. Várj, pontosan arról beszélsz, amiről a beszélgetésünk elején én beszéltem, csak a self-essence oldaláról mondod. Tehát, hogyha az ember a kikapcsolódásait annak megfelelően teszi, amit valójában a teste igényel, akkor kiegyensúlyozottá tud válni. És nem csak a kikapcsolódásait, hanem a tevékenységeit is, a napi tevékenységeit. Ha nem, akkor nem. És bizony önzővé kell válnunk ilyen szempontból. Tehát én azt tanultam meg az SVT-n, ugye ez is egy ilyen, nagyon sok rossz tudás van. Egyébként írják közben a csajok, hogy valami kamu profil, úgyhogy nem sértettem. Igen, láttam, igen, köszi. Hogy nagyon sok a rossz tudás a sok információ miatt az interneten. És igen. Hogy ugye mondjuk nagyon sokat, hogy jaj, milyen egoista vagy. És amit én megtapasztaltam, meg tanítok is, hogy az ego az nagyon fontos, de az egót azt egy ilyen 30%-on kell tartani, ami azt jelenti, hogy magunkért. Tehát amit mondasz, hogy önzőnek kell lenni, hogy igenis, azt kell például egy anyukának megérteni, hogy ha ő nincs jól, akkor nem tud adni a gyereknek, a családnak, a munkahelynek, és szétesik. És hogy itt jön ez, hogy önzőnek kell lenni, és a tengelyen középen kell tudni maradni, mert ugye amikor így mondja egy tanító, hogy önzőnek kell lenni, meg mit tudom én, akkor az ember, meg hogy szeresd magad, ez is egy ilyen rossz tudás, hogy szeresd jobban magad. Igen. Hogy az is olyan, hogy hazamegyek, és akkor na jó, hát én csak magamat szeretem, de ez nem erről szól. Tehát itt is ezt a tengelyt kéne megtalálni. Szóval, hogy kicsit el vannak itt tévejedve a dolgok, mert annyira sok információ van, hogy ez nem igaz, és közben meg az élet az annyira fantasztikusan egyszerű és természetes, hogyha odafigyelünk, meg tényleg a tiszta szándék vezérel minket saját magunkkal szemben. No, szóval, ez nagyon jó, hogy ezeket elmondtad, és én meg azt akarom elmondani, hogy te vagy az egyik olyan kapcsolat, akihez mondjuk szívesen küldök a klienseim közül bárkit, tehát most kialakítottam egy kört igazából, akikkel együtt dolgozom, tehát ami nekem nem profilom tevékenységben, ahhoz találok olyan embert, aki viszont úgy csinálja, hogy én úgy gondolom, hogy ez így oké, mert hogy kapcsolni kell mindenképpen. Tehát nem elég csak bogyókat beszedni, nem elég csak az étrendet megváltoztatni, nem elég csak az, hogy ezentúl este 10-kor lefekszem, és hogyha a plafont nézed egész éjszaka, akkor nem értél el vele semmit. Tehát belül a lelkedben, az agyadban zajló folyamatokat is helyre kell tenni. És itt vagy te egyik ilyen lehetőségnek.
Ö, és majd még lesznek ilyen beszélgetéseim másokkal is egyébként, úgyhogy ha érdekel benneteket, akkor csak figyeljetek majd, mert majd jövő héten kedden egy biorezonanciás kolléganővel fogok például beszélgetni. No, és akkor még Maci Andi kérdezi, hogy mi az igazság abban, hogy este 18 óra után még almát se lehet enni. Hát az az igazság abban, hogy minden ember egyszeri, megismételhetetlen csoda, ennek megfelelően az élete is egyedi, és ahhoz kell igazítani, hogy kinek mikor mit lehet, és mit kell, vagy mit szabad fogyasztani, inni, enni. Úgyhogy ez a válaszom erre. Én egyébként nem eszem már 6 után, és próbálok elaludni 11 előtt. Egy picit éhes vagyok, de sokkal jobban alszom úgy, hogy egy picit éhes vagyok. És hogyha mondjuk a régi Csilla, aki mondjuk evett lefekvés előtt, ő sokkal rosszabbul aludt. Egyébként azt jó, hogyha tudjátok, hogy azt hiszem, olyan este 9-10 körül leáll az emésztés. Most, hogyha mondjuk még este 6-kor megeszel egy almát, vagy este 8-kor megeszel egy almát, akkor tehát annak többféle kimenetele van, mert attól függ, hogy egész nap mit ettél, hogy az az alma mennyire kerül emésztésre, mert ugye gyümölcsöket már délután nem annyira ajánlunk fogyasztani pont azért, mert erjedést indít be az emésztőrendszerben. Viszont hogyha mondjuk este 8-kor, vagy este 9-kor pörköltett nokedlivel jó nagy adagot betolsz, akkor van esélyed arra, hogy alvás helyett a szervezet inkább azzal foglalkozik, hogy valamit kéne csinálni azzal, ami oda került az emésztőrendszerbe, és akkor ugye nem 100%-osan áll le az emésztés, csak hát ugye bekapcsol a éjszakai üzemmód, és akkor, na ilyenkor jönnek azok, amikor össze-vissza álmodsz mindenfélét, és szaklatottan ébredsz reggel. Tehát fáradt vagy, nem tudtad kipihenni magad. És ráadásul éjszaka, este 10 és éjfél között történik ugye úgy mondjuk, hogy az immunrendszernek az öngyógyítása, de ebbe beletartozik az is, hogy a zsírbontás is akkor történik, amennyiben alszol. Nem alszol. Igen, zsírbontás. Amennyiben alszol. Zsírbontás. Úgy érzem, hogy zsírbontás. Mi az a zsírbontás? És én szeretnék kérdezni tőled valamit, hogy azt jól tudom, hogy egy főétkezés után egy 1,5-2 órát érdemes várni, ha mondjuk meg akarok enni egy gyümölcsöt? Hát ha utána, akkor igen. Egyrészt jobban is eshet. Várjál, mert be kell helyeznem a puzzle-t, mert 1 órája beszélünk. Jó. Ilyenkor ellenőrzi, hogy tényleg itt vagyok még, vagy csak megy a kamera. Na. Én még új vagyok ezen a TikTokon. Na, szóval mit is megzavart ez a puzzle? Ja, Istenem. Hát, hogy a gyümölcsöt mennyivel az étkezés után. Igen. Tehát ugye a magyar szokás az, hogy mint a vasárnapi ebédnél, hogy egymásra eszünk mindent, és akkor csoda, hogyha bejön a kajakóma, ugye? A franciák sokkal durvábbak. Tehát most például most, hogyha almáról beszélünk, vagy valamilyen piros bogyós gyümölcsről, akkor attól függ, hogy milyen ételt ettél előtte. Mert például én már gondolkoztam rajta, hogy régebben ugye a menzán a mákos tésztához almát adtak, és én azt gondoltam kis balga fejemmel, hogy biztos azért, mert csupa máka fogam, és majd az alma leszedik. Aztán lehet, hogy igen, tehát lehet, hogy azért adták, de ha belegondolsz, hogy a tészta a szénhidrát, ugye? A mákban mondjuk megkapod azt a zsírt, ami aznapra szükséges, de rostot nem ettél semmit. Tehát ahhoz kell a rost is. És ha más nem, akkor egy almával kiegyensúlyozod ezt. Mondjuk attól függ, milyen leves volt előtte, természetesen, tehát
De ha jól tudom, te az ügyfeleidnek adsz ilyen táblázatot, nem? Hogy így mivel mi, mert valami rémlik, hogy nekem az sokat segített, hogy így Nem, láttam. nem táblázat az, hanem személyre szabottan igazából elmagyarázom, hogy az ő esetében, vagy a te esetedben bizonyos ételeket miért kellene enni, és másikat meg miért vegyünk ki az étrendedből. És egyébként meg ezek az étrendek az életmódváltáshoz kapcsolódnak, és nem arról szólnak, hogy egész életeden át csak így kell lenni. Tehát amikor eléred azt az egyensúlyt, amire vágysz, akkor bizonyos ételeket vissza lehet hozni. Tehát csak akkor nem lehet visszahozni ételeket, hogyha mondjuk egy ételintolerancia vagy egy allergia vizsgálaton az jött ki, hogy ezek neked nagyon nem oda valók, és ezek okozzák a legnagyobb egyensúlytalanságot. Hogyha ilyen nem történt, akkor szépen lassan el lehet kezdeni hát azt nem mondom, hogy visszaállni, hanem inkább kialakítunk egy rendszert, tehát az a 3, 4, 5, 6 hónap személyre, attól függ, hogy kinél mennyi, amikor ezt a más típusú étkezést folytatjuk, ez arra is jó, hogy a szervezetből a sok szemét kiürüljön, és amikor elkezdjük visszarakni a bizonyos ételeket, akkor végre a szervezet nem azzal lesz elfoglalva, hogy ezt a sok szemetet pakolásza kifele, hanem tud neked jelezni. Tehát a kapacitása meg lesz arra, hogy figyelj, ez nagyon nem nekem való ez az étel, és hagyjál békén vele, és ne adjál többet ebből. És például így jártam, annak idején imádtam a tejbedarált, tehát ezt mindig el szoktam mesélni. Nagyon szerettem a tejbegrészt, és ez hiányzott a legjobban nekem, és aztán letelt az időszak, amikor azt mondták, hogy na jó, most már jól vagy, és megpróbálhatsz enni a régi ételeidből dolgokat, és az első dolgom volt, hogy elkészítettem egy tejbedarált, és mindig úgy csináltam, hogy fele fahéj, fele kakaó, nagyon szerettem. És képzeljétek el, hogy belemertem, betettem a számba az első falatot, és egyáltalán nem hozta azt, amit vártam, és nem is ízlett. És ez megmondom, hogy miért van. Ez azért van, mert az alatt a 2 év alatt teljesen átalakult a bélflórának az összetétele, és a bélflórában lévő baktériumokból, amelyekből több van, ők mondják meg, hogy te mit szeressél. Most lehet, hogy ez kicsit bonyolultnak tűnik ez a mondat, de ez így van. Tehát, hogyha életmódot váltottál, kitartottál mellette, akkor lehet, hogy az emlékeidben ott van, hogy mennyire szeretted, de már nem kapod meg ugyanazt az élményt. És ezt el kell fogadni. Tehát nincs meg az aha élmény. Hát én most pont egy olyan stádiumban vagyok, hogy azt várom, hogy mikor mondod, hogy már ehetek paradicsomot, meg babot, meg mit tudom, mert én most nagyon szigorúan, jó, hát nekem szerencsém van, mert nagyon sok halat eszem, és olivabogyót, és én olyan szinten vagyok fokhagymamániás, hogy én... Azt tehetsz nyugodtan. Igen, de hogy annyira vagyok fokhagymamániás, hogy mindig van nálam fokhagyma, és múltkor vendégségben voltunk, és a kaja mellé elővettem a fokhagymát, és így néztek, hogy úristen, veled mi van. Minden nap megeszem legalább 5-6 fejfok, vagy gerett fokhagymát. Most erről eszembe jutott elnézést, hogy a párom szokta azt csinálni, hogy ő nagyon ilyen húsevő marci, és hogyha készítek egy olyan levest, amiben nincs hús, mint tudom én, karfiolleves, akkor fog egy kolbászt a kezébe, és akkor úgy eszi a leves, hogy közben harapja a kolbászt. Most például csináltam egy kelkáposzta főzeléket, rizsliszttel, és ezzel a 100%-os kókusszal habaztam. Olyan finom lett, hogy soha többet nem akarom. Hát ugye nekem 100 felett van a tej. Sajnos én azokat nem ehetem. Igen, tehát megcsináltattad a ételintolerancia vizsgálatot, tehát hogy mindenki értse, és ugye ott vannak értékek, ami
bizonyos szám fölötti értéknél már azt jelzi, hogy neked nagyon-nagyon ezt az ételt nem kell enned, mert ez okozza a legtöbb problémát az emésztőrendszeredben. És a Csillának kijött az, hogy a kazeinnel nagyon nagy problémája van. Úgyhogy Benyomott egy csomag túró rudit, és utána haldokoltam. igen, és nem tudtad, hogy miért. Igen. Nem, mert ennek az volt az oka, hogy szüleim 81-2 évesek, és akkor hát ilyenkor már nem mondod azt, hogy jaj, nem eszem ezt, mert örülsz neki, hogy addig eszed az ételüket, amíg lehet. Írta az Andi, hogy nem bírja a fokhagymát a gyomra, hogy azzal tudsz valamit kezdeni, hogy helyre hozni tudsz, nem? Igen. Igen. De jó. Akkor beszéljetek. Tehát tehát amikor meg van borulva a flóra, tehát ott a gyomornak az emésztésével is lehet valami gond, úgyhogy ezt tényleg nagyon előről az egészet végig kell göngyölíteni, hogy mi a helyzet veled. Na, hogy hívják a kutyusodat? Emi. Emi franciául azt jelenti, hogy barát. Szia! Na. Úgyhogy jó. Az akár kandidát is jelezhet különben, amikor nem bírja a fokhagymát a gyomrod. Igen, a kandida az tényleg egy ilyen csoda dolog. Én is egyébként köszönöm szépen, hogy mondtad, hogy fogsz ajánlani. Én azt tudod, hogy én már évek óta ajánlak téged, mert tényleg azt tapasztaltam, hogy hát, figyelj, most őszinte ember vagyok, nagyon fontos az emberiség, az, hogy valaki tényleg hogy áll hozzá. És a mai világban az, hogy nem csak az a lényeg, hogy fizessen, tehát ugye nekem is volt olyan, hogy most nem tudok egybe fizetni, meg hozzám is jönnek úgy, hogy akit látom, hogy tényleg gyógyulni akar, és tényleg változni akar, de hogy most esetleg nincs, és akkor nem baj, majd a lényeg nekem az a fontos, hogy gyógyuljál, legyél jól. Hát igen, én nekem is volt ilyen szakaszom az elején, amikor elkezdtem a természetgyógyászatot. Aztán sajnos egyre jobban kialakult az, hogy minél többet engedek meg, annál többet enged meg ő is magának. Tehát most itt elnézés, de tényleg egyre több ilyennel futottam össze, és bizony én is, a természetgyógyászoknak az ömében hasonlóan, mint nekem, van egy ilyen fixa idea, hogy jaj, hát most azért pénzt kérek el, mikor ez nem munka. De bizony munka. Marhára sok pénzbe került megtanulni mindent. És vagy elmegyek dolgozni egy munkahelyre, ott kapok fizetést, vagy ezt csinálom, és akkor itt kapok fizetést. Tehát ezt most már így lassacskán elfogadom, mert muszáj, tehát vagy, de bennem is megvolt ez a gondolat, hogy úristen, én most ugyan. Meg igazad van, mert onnantól kezdve, hogy az embernek tudatosodik az, hogy tulajdonképpen ezt a pénzt saját magára költi, és hogy ugyanúgy megveszi azt a nadrágot, pedig az a nadrág az csak egy külső dolog, ez meg egy nagyon komoly belső dolog, és hogyha az ember erre ráérez, hogy de akkor én magamra kiadok ennyi és ennyi pénzt, és egyébként jobban meg is becsülik. Tehát ha már valamiért fizetek, arra jobban vigyázok, ezt egyébként én is tapasztaltam, de hogy annak idején még azért sokkal, igen, tehát ezt meg kell tanulni, én még ezt most tanulom. Egyébként, hogy a saját lelki egyensúlyomat megtartsam, szoktam olyat csinálni, hogy minden évben vállalok egy olyan embert, akinek ingyenesen megcsinálom a programját, és eddig még egy sem volt, aki végigcsinálta volna azok közül. Igen. Igen, mert nem érzi értéknek. A Maci kérdezi, meg majd mondd el ezt a kandida tesztet, vagy nem tudom, Várjál, mert nem ott van ezt a nyáltesztet. Mit lehet kezdeni a kandidával? Hát van kandida program. Tehát akkor, amikor valakivel leülök egy konzultációra, például nagyon sokan vannak, most mondhatom azt, hogy az emberek zöme úgy keres meg, hogy őnála tuti kandida túlszaporodás van.
mert ugye sok videóm is szól erről, meg van ilyen Facebook csoportom is, és megtalálnak. És van bizony olyan, akinél azt mondom, hogy figyelj, én nem vagyok benne biztos, hogy nálad a kandidával kell foglalkozni, tehát azok alapján, amit ugye a konzultáción átbeszéltünk, elindítunk egy programot, és ahogy változik a helyzet, az szerint döntjük el, hogy most akkor foglalkozunk-e kandidával, vagy sem. Mert hogy azt szokták kérdezni, hogy hogyan lehet diagnosztizálni. Mert a nyálteszt az csak egy lehetőség. És sokféleképpen, tehát van székletből is, van olyan is, hogy milyen a kalprotektin szint, azt hiszem, hogy a vérben nézik, de van ilyen, hogy IgG, IgM, szérumból, tehát megnézni azt, hogy a kandidagomba toxinja ellen termelt ellenanyag szint mekkora. Na most, annak idején nagyon beteg voltam, amikor nekem nézték, és a felső határon volt nekem ez a szint, és belül volt a határértéken belül. Tehát nem tud mérvadó lenni, hanem azt kell nézni, hogy vagy. És egyébként fogok egy olyan előadást tartani, amiben beszélni fogok arról, hogy a kandidagomba túlszaporodásának az okát kell megszüntetni. És az, hogy kell-e, tehát nem is mindig a gomba szaporodik túl, hanem egyszerűen megborult a bélflóra, és azok a baktériumok, amik majd aztán hozzásegítik a kandidagombát a szaporodáshoz, már most többen vannak, mint kellene, és ott lehet például a szivárgóbél, ami hozhatja az ételintoleranciákat, a hormonális betegségeket, és a szivárgóbél meg attól tud kialakulni, hogy meg van borulva a bélflóra, és nincsenek meg azok a baktériumok, amelyek meg tudnák az anyagcsere folyamataik által fel tudnák építeni a bélfalat. Például. De több minden is van, de ez is egy ok. Úgyhogy ezért csak így ide tenni azt, hogy hogyan tudod megállapítani, meg mit tudsz tenni. Én mindig azt szoktam mondani, hogy nem érdemes ezt így találgatni. A Candida programot, az, hogy milyen hosszan érdemes beletenni a programodba, azt érdemes eldönteni, ha már egyszer bele kell tenni. Mert van, akinél mindjárt azzal kell kezdeni, hogy gombaölés, béltisztítás, ez meg az. Van, akinél meg előbb azzal kezdjük, hogy csináljuk meg, hogy legyen széklete, mert hetente egyszer van neki. Igen. És akkor van olyan, akinek viszont hasmenése van. Akkor azon kell dolgoznunk, hogy annak az okát kideríteni. Lehet, hogy valami ételintolerancia, lehet, hogy a tej, lehet, hogy a nem tudom, és megszüntetni ezt a hasmenést. És az első kérdésem mindig az, hogy orvosnál voltál-e? Megnézték-e azt, hogy mondjuk miért van állandóan hasmenésed? A szorulásosoknál meg szoktam kérdezni, hogy voltál-e mondjuk pajzsmirigy vizsgálaton? Például. Vagy jó, nem csak szoktam megkérdezni, de ez is egy kérdés. Igen, csak hagyj kérdezzek valamit, Zsuzsi. Kettő dolog jutott eszembe. Az egyik az, hogy ugye ha például nem olyan orvoshoz mész el, tehát sok olyan orvos van, aki ezt nem veszi figyelembe, hogy esetleg te tudsz-e ajánlani olyan orvos, akihez elmenjen. Ez az, amivel foglalkozom. Tehát én megkérdezem... Nem, csak most ugye mondtad, hogy megkérdezed, hogy elmente olyan orvoshoz, de mert az ember előbb elmegy egy orvoshoz. Persze, mert most kérem ilyenkor ezeket a vizsgálati eredményeket, és megnézem, hogy mi jött ki ott. Te küldöd el az orvoshoz. Hát olyan is van, hogy én küldöm el, de olyan is van, hogy már mire jön hozzám, addigra egy halom vizsgálati eredménye van, és akkor előtte való napokban elküldi nekem e-mailben, és akkor átnézem, mire leülünk közösen. Jó, ez nem volt tiszta. Meg a másik kérdésem, igen, hogy... van köze a pajzsmirigynek a kemény széklethez, de másnak is van köze hozzá. Tehát ez... Igen. Igen? A másik kérdésem, hogy én azért ezt a... Tehát nekem nagyon sok ember ugye elmesél dolgokat, és én mindig mondom neki, hogy keressenek meg téged, de hogy azért ezt a nyáltesztet csinálják meg, mert én, akit eddig elküldtem hozzád, megcsinálta a nyáltesztet, és működött, tehát
Tudod, hogy hogy beleköpünk vagy most már elmondom, hogy tegyünk oda egy poharat az éjjeli szekrényünkre, hogy állott víz legyen, és reggel az első dolgunk az, hogy köpjünk bele, mert ugye akkor gyülemlik össze a szánkban azok az információk, amik kellenek. És hogyha ez a köpet, ez lesüllyed az aljára, akkor biztos, hogy van kandida túlszaporodás. Tehát, hogy ez egy ilyen ingyenes, jó kezdet arra, hogy utána bemegyek a gyógyszertárba, és veszek egy tesztet, hogy ezt rosszul gondolom? Hát vehetsz egy tesztet, csak az a baj, hogy ezek a tesztek sokszor falsak. Tehát ha pozitív lesz a teszt, akkor tudja, hogy kandida túlszaporodás van. De ha negatív lesz a teszt, akkor nem biztos, hogy nincs. Aha, de én egyébként, mint a természet embere, én ebben a nyálas a tökre hiszek. Persze, sokféle ellenőrzési mód van, ez is egy ilyen. De az a biztos, amikor jól vagy. Tehát itt például, amikor van egy béltükrözés, akkor kamerával nem látják a bélfalra tapadt gombatelepeket, de azt látják, hogy nagyon gázos a bél. Tehát ugye egy üres bélen nézik meg tehát a kamera egy üres bélen megy végig, mert előtte ugye ki kell pucoltatni magad, és azt mondja, hogy amúgy tök egészséges, minden rendben van, de nagyon fel van fújódva, nagyon nagy a gázosság, és a kandida gomba gáz termel. Aha, aha. Hát például ez is lehet egy tünet, vagy egy igazolás, de inkább az, hogy milyen tüneteid vannak, mert a kandida gombának, tehát a bélflórában, a mikrobiom tagjai között vannak olyan baktériumok is, amelyek kandida gomba ellenesek. Tehát az anyagcsere termékeikkel a kandida gombát fékezik meg. Tehát, hogyha helyre tudjuk állítani a bélflórát, ha normálisan, fegyelmezetten beleállsz abba, hogy na jó, akkor innentől most magamért dolgozok, akkor van esélyed arra. Tehát mindig ezt szoktam mondani, és most is ezt mondom, hogy nem azt kell nézni, hogy mennyi a gomba, meg hogy van-e. Mert van, ezt tudjuk. Hanem összességében kell nézni, milyen tüneteid vannak, és eddig mit csináltál, ebből látjuk azt, hogy ezután mit kell csinálnod. Hogy jól vagy, stb. Azt akartam múltkor elmesélni neked, amikor így összeírtam az összes biokomos cuccnak hát így utána néztem, hogy mire jó, érzelmileg kiírtam, és csináltam egy olyan meditációt, hogy így, ugye nekem van egy ilyen fixaidám, hogy a meditáció az nagyon fontos, mert hogy ugye van a testünknek a körvonala, és általában kifelé élünk, de hát tulajdonképpen itt van az, amivel élünk, és hogy mennyire fontos lenne tudni azt, hogy van a májunk, meg mindenféle szervezetünk, és akkor csináltam egy olyan meditációt, hogy így láttam a szerveimet, és feltöltöttem egy ilyen fénnyel, és olyan jó volt, én most egyébként nagyon-nagyon jól vagyok, tehát de én nagyon szigorúan tartom ezt, amit nekem decemberben előírtál, szóval. És nagyon ügyes vagy. Én egy nagyon jó prototípus vagyok. Ja. Na, van még valami, akinek esetleg nem válaszoltunk? Szóval, még ez a kemény széklet dolog, itt sok minden lehet ám, hogyha például valaki rostszegényen étkezik, ha valaki kevés vizet fogyaszt, hogyha valakinek nem úgy működik az epe, ahogy kellene, hogyha lehet, hogy nem kellene húst tennie, mert nem tudja jól emészteni. Tehát ezek mind vihetnek abba az irányba, hogy szorulásos leszel, vagy kemény székletű. Tehát először tényleg meg kell ezt beszélni, hogy veled mi van most. Igen, mindenki más. Kismedence gyulladás. Na most erről is beszélnünk kell, tehát én most itt nem állhatok neki diagnosztizálni, de ugye az ember teste szelvényezett. És ami abban a traktusban van, ahol a kismedence, ott minden szerved érintett. Tehát nem csak az, hogy most medencében. Tehát meg kell nézni, hogy egyáltalán milyen körülmények vittek oda, hogy neked már megint ilyen gyulladásod van, vagy most először ki tudja. Tehát
Még az öltözködés is befolyásolja az, hogy melyik részed van kint télen a ruha alól. Mert Meg ugye melyik ez szorít hidat. például. Ez is Tessék? nagyon fontos. Hát, hogy ez nemrég hallottam ezt, hogy mennyire szorít a nadrág. Az is, Vagy igen. akár Jaj, például, erről mondok egy viccet. Jó? Azt szorítanod rá. De ez a férfiaknak lesz, nem tudom, hogy most nekik humor, de a férfiakról szól. Tehát az egyszeri ember elmegy a szabóhoz, mindig ő hozzá jár egyébként, és akkor mondja a szabónak, hogy ja, varja neki a nadrág, tehát próba van éppen. És akkor közben beszélgetnek, és akkor mondja a szabónak, hogy képzelje el, hogy, hogy hát mostanában voltam az orvosnál, és azért kell most befetetni a nadrágomból, hogy is van, várjál, nehogy elvegyem a poént. hát nehogy, Nem, fordítva, először az orvoshoz megy, és akkor az orvosnak mondja, hogy doktor úr, itt fáj, itt meg kisugárzik, de nagyon-nagyon-nagyon. És akkor mondja az orvos, már sokféle vizsgálaton keresztül mennek, és a végül azt mondja, hogy hát, uram, ez akkor szokott előfordulni, hogyha valami herebántalma van, és ezt csak akkor tudjuk megszüntetni, ha eltávolítjuk a heréit. ó, Hát, Jézus. túlesik a műtéten, utána meg elmegy ugye a szabóhoz nadrágot varratni, és akkor a szabó ott ugye nyúlkál a lábak között, kérdezi, hogy lesz jó az ülepe, tehát hogy hogyan szabja. És akkor, hát nem értette nagyon az úriember először, és akkor mondja neki a szabó, hogy muszáj, hogy jól legyen beállítva, mert ha nagyon szorít a nadrág, akkor itt fáj, itt meg kisugárzik. Na, Jaj, de jó. Jó. úgyhogy ilyen az élet, hogy először mindig találd meg az okot. Láttam, hogy a Szabina ír valamit, hogy mondjak már erre a Igen. gyulladás, hogy én ezt a Zsuzsitól tanultam, meg amúgy is, hogy amikor van egy gyulladás a szervezetünkben, akkor minden olyan kaját, ami gyulladást okoz, azt ki kell iktatni, de ezt a Zsuzsi nagyon jól el tudja mondani. Szóval hiába veszel be bármilyen gyógyszer, gyulladáscsökkentőt, az nem jó. Tehát az van, azt kell felfogni, hogy ételek gyulladást okoznak. És vannak olyan ételek, például a cukor, nem tudom, ezt nem én vagyok a szakember, Amiket csak én elsoroltam már egyszer, csak lehet, hogy akkor Szabina nem volt itt, hogy az azért ízfokozók, az adalékanyagok, igen, mert nekem is akkor szűnt meg a gyulladásom, amikor szigorúan 6 hétre letettem mindent. Tehát nem lehet, mert ilyenkor a gyulladás már szervezetben megyek az orvoshoz, kapok még gyógyszer, még gyógyszer, még gyógyszer, és az egyre rosszabb lesz. Tehát ezt és kell ráadásul az antibiotikum ugye megöli a jó bacikat is, tehát ő nem válogat, hogy most akkor csak azt a bacit ölöm meg, amelyik okozza a problémát. Tehát egy antibiotikum kúra után egyes embereknél fél év, egy után a rehabilitáció. Tehát, hogyha 2 év alatt 6 antibiotikum, akkor ott biztos, hogy a mikrobiom, tehát a bélflóra már olyan szintig sérült, hogy nem tudja jól ellátni a szervezetet. És akkor megint csak ott a gyulladás. És igen, gyulladás csökkentő étrend is. Igen. És az a baj, hogy ilyenkor azt mondjuk, hogy esetleg mondhatjuk azt, hogy drága egy ilyen tisztító kúra. De hogy az az életminőség, amit ad az, hogy mondjuk neked 2 éve gyulladásod van, 6 antibiotikum, akkor valószínűleg, hogy 20%-on működsz fizikailag, érzelmileg, és egyszerűen nem éri meg azt mondani, de hogy ez sok. Igen, Mert mert ezek már nőgyógyászati problémák is vannak, ez biztos, szokott. Tehát, tehát, hogy el kell dönteni, hogy mi a sok. Az, hogy majd egyszer nem fogok tudni dolgozni és működni, és nagyon beteg leszek, vagy az, hogy most egyszer az asztalra csapok, beállítom a szervezetemet úgy, hogy működjön, és nekem itt van, megmutatom, csodálatos kis szettem van, mindenféle, imádom. És most 3 havonta mondjuk 60 000 forint körülbelül.
És az ahhoz nem sok, hogy ez magamra kell, és jól vagyok, és mindent meg tudok csinálni, és tudok a családomnak megfelelni, a munkámnak megfelelni, magamnak megfelelni. Szóval szerintem nem érdemes, nem érdemes nem. De inkább azt mondom pozitívan, hogy érdemes ráállni arra az útra, amikor tényleg azt mondjuk, hogy akkor magamért megteszem azt, hogy igenis, egészségesen táplálkozom, igenis, befektetek abba, hogy helyrehozzam a kis mikrobiomjaimat. Olyan ügyesen mondom, mert a Zsuzsi megtanított. Igen, egyre jobban. Lassan el kell búcsúznunk, mert másfél órája beszélgetünk. Jó, nekem már nagyon kell pisilnem. Na, szóval, hogyha szeretne bárki többet tudni önmagáról, vagy szeretnétek beleállni egy ilyen programba, akkor a profilomon lévő linken keresztül megtaláltok. Csillát, Csilla, neked téged is meg lehet a profilodon keresztül találni, Hát ugye? igen, ez az életnekeden, de a Facebookon is van életneked, és ott olyan jókat írok. Én nem értek még ez a TikTokhoz sajnos, de majd igyekszem, Most gondoltam. el kell érni 1000 követőt ahhoz, hogy linket rakjál be. Van már 1000 követőm, meg azt akartam mondani, hogy esetleg nagyon szívesen felajánlok valakinek egy ajándék elemzést a Zsuzsinak a köréből, aki nyitott lenne arra, hogy akár élőbe elemezzünk Ha egyet. hivatkoztok erre a mai live-ra, Igen, ugye? jó. Az első ember, aki jelentkezik, kap tőlem egy ajándék elemzést. Na, Téged kell jelent- megtalálni és írni jó, nekem. de rám kell írni, jó? Nem itt a chat alatt aranyos vagy, de ír rám, kérlek. Na, akkor most elköszönök, de még utoljára még egyszer elmondom, hogy kedden este, azt nem tudom hány órakor, de majd még fel van írva, de nem emlékszem, de kedden este fogunk jönni egy kolléganővel, akivel biorezonanciás vizsgálatokat tudunk készíteni. Azoknak is jó lesz, akik nem tudnak eljönni személyesen, mert egy kicsit jobban tájékozódhatnak arról, hogy mégis mi ez az egész, és hogy miket lehet általa megtudni. Jó? Akik meg viszont el tudnak jönni személyesen, azok ezzel a hölgyel fognak találkozni ott, a Kecskés Andrának hívják egyébként. És Ott, vigyétek a hírét annak. igen. Akár a mi hírünket is vihetitek, hogy tényleg ö, jó szakemberek, segíteni akarnak, jót akarnak, jó? Vigyétek a Így lesz! hogy az emberek legyenek jól. Mert akkor lesz Jó, világ. legyetek jól. Ez egy nagyon jó végszó. Legyetek jól. Jó? Legyünk jól. Na, kellemes további estét nektek. Puszi! Köszönöm, Zsuzsia, meg. Sziasztok! Hello! Én is köszönöm. Puszi. Megpróbálom kikapcsolni. Na, hello!